Hey, Macklemore, can we go thrift shopping? What? Some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, Damn, that's a cold ass honky. rolling in hella deep, headed to the mezzanine, dressed in all pink. Set my gator shoes, those are green draped in a leopard mink. Girls standing next to me. Probably should've watched this. Smells like R. Kelly sheets. Jön Karamella, megérkezett Nautica és Nanu Simoli gyakorlatilag lépésben teszik meg az utolsó métereket. Ennek ellenére nyer vagy 20 méterre. Karamella lehet majd mögött a... Az élen maga biztosan jön Nixon. Nixon támadja majd meg Nanu Simoli. Nixon és Nanu Simoli kettőse küzdhet a győzelemért. Belül Nixon mellette Nanu Simoli. Nixon vagy Nanu Simoli. Nanu Simoli, ahogy fölhajtja a vezető mellé, de talán el tud menni. Nanu Simoli meg tudja Torozsi igazítani, megnyereti a versenyt. Nanu Simoli lesz a nyerő. Na most van útja Nanu Simolinak a befutóra fordulva, fel fog menni a vezető Old Shattered mellé, de hát nyakán vannak a többiek, a napfény, aki közel látszik. Százzal a vége előtt Old Shattered hibázik, Nanu Simoli az érre kerül, Nanu Simoli mögött napfény már nem jön frissen, Nok lehet majd talán az, aki még feláll a dobogóra, és favorit győzelmet hoz a nap utolsó futama, Kolozsi győzelemmel kezdett és győzelemmel zár, Nanu Simoli a nyerő mögött a napfényet, Kálep vezet, bejön a falra, Nanu Simoli próbál onnan kitörni és támadni, Luszában nincs már annyi, hogy győzött, Kálep az utolsó századtalamban, Nanu Simoli támadja, Kálep vagy Nanu Simoli erősnek tűnik, és az utolsó métereken Nanu Simoli fölénybe kerül, Nanu Simoli nyeri a versenyt, ez már a befutó középen Nanu Simoli tűnik nagyon-nagyon erősnek, Miklós támogatja meg a végén, Olajbár is galoppozik az egyenesben, Barót is galoppozik az egyenesben, Miklós is galoppozik az egyenesben, Overnak jöhet fel majd a nyerő mögé, Nanu Simoli nyeri a futamot, Nanu Simoli az első mögötti felsétár.